Karjában láttalak meg téged. Bánatomban hullanak a könnyek. Jaj, de nehéz ez az éjszaka. Nem tudlak én elfeledni téged. Tönkretetted már az életem, de nem lesz jó életed, ezt megígérem. Szívedből kitépted az emlékeket, eldobtál könnyeden, mint egy elszáradt rózsa. Neked ez kellett, tudom, neked ez kellett, és engem becsaptál. Miért kellett most találkoznunk vélet? Miért csodort a véletlen felé? Miért kellett a két szemedbe néznem? Másnap este miért jöttél felé? Feleleted elkeserít engem. Nem gondolok néha sem leáll. Tudom, hogy majd kárpótol az élet, s amit velem tettél, nem feledem. Ne válkozzak, áldjon meg az Isten. Légy te boldog az egész életedben. Emlékeidből nem maradjon semmi. Próbáljuk át egymást elfeledni. Azért sem fáj, ha fáj, azért sem mutatom. Nagyon nagy. Azért sem fáj, ha megy tovább az utadon. Az esti szél csendes hangot üterész. Könnyű a tangó, de járni oly nehéz. YouTube! Ígérem, nem zavarlak többé. Inkább járok most már egyedül. Légy te boldog, azt kívánom néked. Lett belőle